Sziasztok, srácok! A shortsomra már látom 18-an lájkoltátok, amit amúgy nagyon köszönök. Jaj! És ebben a videóban megmutatom nektek, hogyan rakjuk ki a Rubik kockát. Na, ugye első lépés az, hogy összekeverjük, mert anélkül nem tudjuk kirakni. És azt illik tudni róluk, hogy a közepüket azt nem lehet forgatni. Mert mondjuk, hogyha így össze-vissza forgatom, akkor a közepe sohasem forog. Ezért a fehérrel kezdjük, és akármelyik színnel lehet kezdeni, csak akkor az kicsit bonyolultabb. Na, első lépés az lenne, hogy kirakjuk a fehér keresztet. Az igazából nagyon könnyű, meg hogy legyenek ilyen kis i-betűk. Ezt lehet, hogy már hallottátok videósoktól, de most én is megmutatom. Mondjuk ott van ez a kettő zöld, és ott a fehér. Akkor ezt ide illesszük egy mozdulattal. Megvan az a kettő zöld. Akkor ezt látjátok, egy kis i-betűnek számít, hogyha a többit nem nézitek. Na, most jöjjön mondjuk a piros i-betű ide és oda. Ugye, ide illik a fehér, oda meg a piros. Akkor, látjátok, ott van piros és fehér. Akkor azt ide tekerjük az oldalához, felvisszük, és így visszahajtjátok ide. És szóval, ugye látjátok, kész a piros is, meg a kék is. És ott a fehér is, meg a piros-fehér is. Most jöjjön mondjuk a fehér és a zöld. Az, megkeressük, hol is van az? Itt van. Akkor az jó helyen van, csak ez a narancssárga oldal lesz. És ahhoz, hogy ezt ide tekerjük, de nem tudjuk, mert akkor látjátok, elmozdul a piros és a kék i-betű is. Szóval úgy kell csinálni, hogy hol is tartottam? Ja igen, itt van ugye a fehér-zöld, akkor ezt lehozzuk, letekerjük, és ezt, hogy ide felkerüljön, azt elfordítjátok, jobbra vagy balra, tök mindegy, le, és vissza, föl. Ez már egy kicsit bonyolultabb dolog. Ó, nézzétek, már a narancssárga is kirakódott, de ezt amúgy ugyanúgy kell, mint a többit. Na, és ugye látjátok, készen van ez a fehér pluszjel, vagy kereszt, ahogy nevezi. Ezt ne számítsátok, vagy nyugodtan beleszámíthatjátok, tök mindegy. És ezt amúgy úgy kell kivenni, hogy ezt lehozzuk, eltekered balra, föl, és vissza. És akkor látjátok, ott ki van véve, és oda került. Most azt kell csinálni, hogy berakjuk ide a fehér elemeket, vagyis hogy ezeket a sarkokat. Itt is van egy belőle, ott is, és ott is. Ehhez, hogy bekerüljenek, végig kell csinálni még egy olyat is, hogy itt, ott és ott egy kis T betűnek kell most lennie. Na, ezt úgy kell megcsinálni, hogy megnézzük, hogy ennek a fehérnek mondjuk zöld
és narancs az oldala. Ezt ide tekerjük a zöld és narancs oldalhoz. És ez, a fehér, oda fog beilleni. Azt úgy csináljuk, hogy balra tekered, ezt le, vissza és föl. És akkor látjátok, az ott már be is van illesztve. Most megkeressük mondjuk azt. Ezt amúgy lehetne így elforgatni is, de nem, srácok, ezt nem szabad. Mi profik vagyunk. Na, ezt, hogy kivedd, úgy kell csinálni, hogy le, vagy hogyha itt szemben van veletek, akkor le, jobbra forgatod, vagy akár tök mindegy merre, föl, és akkor ki van véve. Most meg csak, ugye itt van a narancs-kék, és ugye narancs-kék ez is, szóval ezt is be kell illeszteni oda. Azt ugye balra, le, vissza, és föl. Ennyi. És akkor ott van. Itt van mondjuk a piros, kék és fehér sarok, és akkor ezt le, vagy először ki kell venni, már látjátok, rossz sarokban van, szóval le, elforgatjátok, föl, és vissza ide. És akkor megfordítjátok, megint, és akkor fehér, piros, kék. És akkor ezt pedig oda kell beilleszteni. Na de ez már másképpen kell, mert nem így van, hanem így. Szóval, de ezt amúgy nagyon egyszerű, csak ide tekeritek, és akkor ugyanúgy van. Ez pedig most, hogyha ezen az oldalon van, akkor ezt most jobbra kell forgatni. Ezt le, vissza balra, és föl. És akkor az is bent van. Most már csak ez az egy hiányzik, ami ott van. Ezt ugye ezzel szembe van, akkor ezt így le, kettőt tekerünk, vissza föl. És akkor megint ide tekerjük, és így áll most. A mi kis Rubik kockánk. Ezt eltekerjük jobbra, le, és vissza, föl. És akkor látjátok, készen van a kis T-betűk. Amit ugye a sorozban is láthattatok. Most az jön, hogy itt ezeket a mellék dolgokat befedjük. Látjátok, ott már kész, de a narancsnak még ott nincs. Szóval, ez már nagyon nehéz, bár aki tudja, az annak nem, de azért megmutatom. Az ott rossz helyen van, mert az odaillik. Látjátok, az kék, piros. Ha itt narancs lenne, akkor az jó lenne. De mivel nincs narancs, az rossz. Na, ezt akkor leforgatjuk, balra, föl, vissza, elforgatjátok, le, jobbra, föl, és akkor ki van véve. És ott van a narancs kék. Az fog beillesztődni ide. Most látszok, próbálom nagyon lassan mutatni. Akinek túl gyors vagy túl lassú, az szóljon kommentbe. És akkor ezt ide tekerjük a narancs részhez, és ezt úgy kell ide beilleszteni, hogy ellentétes irány, másikat le, mindig amúgy a
másik oldalt kell ilyenkor lefordítani. Hogyha ezt tekertük volna balra, akkor ezt az oldalt kellett volna így lehúzni. De most mi itt vagyunk. Ezt vissza és fel. Utána így tartjuk a kockát. Ezt meg csak berakjuk oda. Utána balra, le, vissza és fel. És akkor az ott már bent is van. Most ott van a narancs-zöld. Akkor azt berakjuk oda, mert narancs és zöld. Akkor azt úgy fogjuk csinálni, hogy ez ugye balra, mert ezen az oldalon van, és a másik az le. Vissza és föl. Ebben az irányban tartjuk. Jobbra, le, vissza és föl. És ez is be van rakva. Látjátok, egy ilyen már meg van csinálva. Most legyen mondjuk az. Hol van a zöld és piros? Ott van. Az oda van berakva, de oda a piros és kék illik. Szóval ezt kivesszük úgy, hogy ezt le, balra, fel, és vissza. Megfordítjuk, le, jobbra, fel. És akkor ki van véve, ott van piros, zöld. Akkor ezt ide tekerjük a piroshoz, és piros-zöld, akkor az odaillik, ugye. Azt akkor, mivel ellentétes irányban van, akkor jobbra, le, vissza és föl. Most így tartjuk a Rubik kockát, utána ezt meg beillesztjük, úgyhogy ezt itt balra, aztán ezt le, vissza és fel. És akkor már a zöld, a kék és a narancs is megvan. Most már csak az egy hiányzik, az meg itt van mondjuk. Piros és kék. Az odaillik, és az mivel jobb oldalon van, akkor ezt balra fogjuk tekerni. Ezt le, vissza és fel. Utána így tartjuk a kockát, jobbra, le, vissza, fel. És akkor készen vannak ezek is. Ezután a lépés után érkezik egy olyan, hogy a sárga keresztet megcsináljuk. Ez szerintem ugyanolyan, mint a többi, de ezt amúgy könnyen megtanulni. Amúgy nagyon nehéznek tűnik megcsinálni, de higgyétek el, nagyon könnyű, hogyha ráéreztek. Amúgy videó után így simán így forgatva össze-vissza, majd megnézitek, hogy én hogy tudom kirakni az én sebességemmel. Ez ilyen hosszúkás ember, vagy én úgy nevezem. Ezt ilyenkor úgy kell csinálni, egyik haverom mondta, mert ő tanított meg amúgy engem is, hogy ugye, ezt amúgy ne nézzétek, hogy az ember az halott ember. És a halott ember az nyilván nem áll, hanem fekszik. És akkor így tartjuk. Ha így van, akkor ezt úgy csináljuk, hogy ezt az oldalt fel, eltekerjük balra egyszer, vagy ezt is fel, visszatekerjük, utána ezt le, és ezt is így. És akkor most lett egy ilyenünk. Ezt most ne nézzétek, hanem még egyszer megismételjük ugyanazt, hogyha ez jött ki.
akkor úgy kell csinálni, hogy megint föl, eltekerjük balra, ezt is föl, visszatekerjük, le, és vissza. És most készen van már a sárga kereszt is. Ezt megint ne nézzétek. De inkább nézzétek, mert az úgy jó. Nos, ez így most úgy áll, mint egy hal, mert ott a két uszonya, itt meg a feje. A hal, annak nem felfele kell néznie, hanem lefele, így. Utána itt kell lennie mindig egy citromsárga élnek, amit mindig feltekerünk. Én ezt balra szoktam, le, még egyet balra, fel, kettőt balra, és le. És készen van a citromsárga is. Most kijött ez az állás. Ez volt eddigi legnehezebb állásom nekem, amikor én gyakoroltam még a Rubik kockát. Ebben az állásban azt kell csinálni, hogy piros-kék, akkor a kéket kell odarakni, akkor ezt az oldalat kell, de hogyha ott lenne a kék, és itt a narancs, akkor ezt az oldalt. De most ezt fogjuk. Nyugodtan nézzétek vissza a videót, hogyha nem értetek valamit. Balra, megint fel. Utána vissza, megint fel, megint fel, vissza, fel. Most ezt balra tekerjük. Utána ezt le, utána megint balra, és kettőt így. És akkor már a kék is ki van rakva. És most már csak az kell, hogy zöld, narancs, piros. Akkor a zöldet oda kell most rakni, akkor ezt az irányt tekerjük. És ezt is ugyanúgy, mint az előző, csak másik irányba. Jobbra, fel, vissza, fel, vissza, fel, jobbra, le, jobbra, és kettőt. És ki van rakva. De ki lehet egy olyan állás is, hogy ott van a piros, szembe a narancs. A zöld az itt van, és a kék az meg vele szembe. Ezt meg úgy kell csinálni, hogy kettőt, őszintén már ezt már én is elfelejtettem, kettőt tekersz, aztán így, kettőt, hülye vagyok. Na szóval ott tartottam, hogy Bence bácsi kicsikét hülye, na mindegy. Mondtam, hogy ezt én se vagyok benne tapasztalt, mert már nagyon rég Rubik kockáztam, hogy ezt úgy kell csinálni, hogy kettőt, aztán egyet, így megint, aztán megint egyet, nem egyet, kettőt, így, még egyet, és így, és ki van rakva. Ez a videó ennyi lett volna, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ha erre a videóra összegyűlik megint 15 like, akkor nem tudom, írjátok le kommentbe, hogy mi legyen a következő videó. Sziasztok!